Örvendetes, hogy egy olyan értékmérő versenyen, mint a Hungarian Open, az EB helyezettektől, világkupa győztesektől hemzsegő mezőnyben, három nap, három szakákban, légpuskában, pisztolyban és utócéllövésben, két korosztályban, a juniorok és a felnőttek között lezajló számos versenyszámban a magyar sportlövők 12 elsőséget szereztek Szekszárdon. Vannak műhelyek, akik felszínen hozzá kinevelik a tehetségeket évtizedek óta. Ezek egyike Komárom, amely már hosszú idő óta a légfegyveres szakák hazai fellegvára. A klub karizmatikus, kitüntetett szakedzője Kisvárda István, aki részt vett már három olimpiai játékokon, két ifjúságin, és versenyzőivel együtt ő is a 2020-as tokiói olimpiára készült. Voltam még Máltai Szövetség kapitány rövid ideig, és ott voltam a Kisország olimpiáján is. Hát ezt összeszámoljuk, ez 6 vagy 7 hetedik olimpia. Ha természetesen meg kell szereznünk a olimpiai kvótát, a részvételi jogot, és ez iszonyú nehéz lesz. Ugyanis itt egy nemzetből hárman versenyezhetnek összesen, versenyszámonként 2 versenyezhet nemzetenként. Légpuskában újabb nagy tehetség bontogatja szárnyait az argentinai ifjúsági olimpiai bajnok Pekler Zoltán szemében. Ha azt veszük, hogy ebben a szakágban a világ szűkebb elitjébe tartozó világkupa győztes Sidi Péter és az újpesti, nemzetközi szinten komoly eredményekkel rendelkező, még fiatal versenyző Péni István is rendelkezésre áll, bizony beütött Puskában jelenleg a bőség zavara, csak ketten lehetnek ott a tokiói olimpia lőállásaiban. Kicsi Péterről sem feledkezzünk el, hiszen ő a nagy öregi ennek a sportnak, ő első komoly tanítványa volt, én tisztáljuk a követő képességeivel. Én úgy gondolom, hogy egy olimpia benne van még bőven, és szerintem még érmet is tud szerezni. Amint fegyver adható a gyerekek kezében, ez 10 éves korban lehet, már is járják az iskolákat, alapos tehetségkutatást végeznek az érdeklődés felkeltésével a komáromiak. Elég sok sportág ugye előbb elviszi a gyerekeket, és hozzánk tényleg azok jönnek, akik nagyon szeretnék ezt a sportot űzni, és hát ezekkel a gyerekekkel kell dolgoznunk elsősorban. A másik a kiválasztás, meg az egyéb dolgok, ugye Ázsia-Európa összehasonlításában, és Ázsia azért előnyösebb helyzetben van, ugyanis több olyan nálunk elmaradottabb országban, úgymond, akiknél egyetlen egy kiugrási lehetőség egy gyereknél az, hogy sportról legyen. Ez nem vonatkozik a Hungarian Open-en feltűnő japán és dél-koreai többségében juniorokra, hiszen ők nagyon fejlett országból érkeznek, a sportban is óriási lehetőségekkel. Ám így is nagyon sokan akarnak sportlövészetben bizonyítani, óriási a merítési lehetőségük a magyarországi viszonyokhoz képest. Őket a nagy-nagy szorgalommal és fegyelmezettséggel dolgozó sportági talentumokat kellene legyőzni az Európában az első 5 közé tartozó mieinknek, hogy újra legyen felnőtt világbajnokunk, hova tovább olimpiai bajnokunk, nem csak a légfegyvereseknél, hanem a robbanófegyveres szakákban is.